Neszebárt a bolgár tengerpart gyöngyszemeként emlegetik. Itt egészen sajátos módon keverednek ugyanis a bizánci és a bolgár építészeti hagyományok egymással. Az sem véletlen, hogy igen korán, már 1983-ban a világörökség részévé nyilvánították ezt a rendkívül hangulatos kisvárost. Igaz, Neszebár csak 1885-ben lett az önálló bolgár fejedelemség része, ám ekkor olyan meglepően gyors fejlődést produkált, amint talán még maga a város is meglepődött. Ezekben az években épült például a mai műemlékházak többsége, amelyek török és bolgár építészeti hagyományokat őriznek. Közülük több mint 100 ma is áll. Nekem pedig a szavam állt el, mikor megláttam őket, mert, hogy is mondjam, csöppet sem tűnnek valóságos, lakható húsvérházaknak. Neszebár hangulatos kis utcáskáin császkálva olyan érzésünk is lehetne, mintha díszlet között járkálnánk. Nézzék csak ezeket a hangulatos faborítások és házakat. Meseszerű, de praktikus okai voltak ennek az építkezésnek. Nagyon-nagyon szeles és sós errefelé természetesen a levegő, hiszen kint vagyunk a tenger közepén. Házaikat megvédendő, a neszebáriak faburkolatot húztak minden első emeletükre. Neszebár hangulata egészen különleges. Szűk, romantikus sikátorai tel is tele vannak utcai járusokkal, a percenként érkező turistabuszok utasaitól pedig haladni is alig lehet. A városka fő látnivalói, a bizánci stílusú templomok maradványai majd minden sarkon felbukkannak. Az volt a benyomásom, hogy valaha Neszebár összes lakójára juthatott legalább egy szentember. Neszebár közel tucatnyi temploma közül a Starata Mitropolia, ez egyik legrégebbi, hiszik vagy sem, már az 5. században itt állt a sziget közepén, és régi püspöki temploma jelentése. Ma inkább színházi előadásokat és hangversenyeket láthatunk benne, azonban néhány évszázaddal ezelőtt főleg arisztokraták szerettek ide temetkezni.